mindannyiunkkal előfordul az, hogyha az életben valami olyan helyzetbe keveredünk, ami akár mindennapos is lehet, és nem kell se sportolónak, se döntéshozónak lenni, amikor olyan kihívást élünk meg, olyan téthelyzet alakul ki, hogy legyen akár egy nyelvvizsga, legyen akár egy állásinterjú, vagy éppen a fontos megbeszélésünk a város másik végén, és rohanunk a buszhoz. Szóval mindezek azok a helyzetek, amikor egyfajta ilyen kihívást és téthelyzetet érünk meg, és erre való felkészülésként, hogy kontrollálni tudjuk ugye az egész helyzetet, hogy kézben tudjuk tartani, és a legjobbat hozzuk ki magunkból. Ugye ahhoz valók azok a sportpszichológiai és egyben coaching technikák, amelyek a mindennapokat is nagyon megkönnyítik. Legyen ez egy családi konfliktus és valakivel való beszélgetés, legyen ez, mondom, egy munkahelyi interjú éppen, vagy bármi olyan hír, amit hogyha várunk, és tudjuk, hogyha megcsörren a telefon, akkor az számunkra sorsdöntő lehet. Szóval, hogy minden ilyen helyzettel kezdhessünk valamit, épp ezért ezekben a téthelyzetekben kvázi jó, hogyha van egy térképünk. Direkt és indirekt útja van annak, hogy hogyan kezeljük ezeket a helyzeteket. A direkt helyzet az, vagy a direkt út, a direkt kezelési mód, hogy ebben a helyzetben, egy ilyen helyzetben, amikor elindul ugye a készenléti állapot, és ott vagyunk, hogy izzad a tenyerünk, és érezzük magunkon a készültséget, és beszűkül egy kicsit a figyelmünk, és feljebb ugye a vérnyomásunk, pulzusunk, stb. Tehát egy ilyen készenléti állapotban lényegében úgy reagálunk, mint az állatvilágban. A több ezer éve ugye hogyan reagálnak mindig az állatok, legyen ez az éhes oroszlán, vagy éppen a legelésző zebra. Mind a ketten ugye a testi épségükért, a túlélésükért küzdenek. Nekünk ehhez nem lenne ennyire szükségünk, ekkora készenléti állapotra, tehát így vagyunk kódolva. Úgyhogy ennek megfelelően ezt a készenlétet, ezt az idegrendszeri készenléti állapotot, ami aztán mozgósítja az egész rendszert, és hormonálisan, és emésztésre, és a légzésre, és a vérkeringésre, és minden egyébre kihat. Szóval, hogy erre hatással legyünk, erre vannak az indirekt és vannak a direkt módszerek. A direkt módszerek azok, hogy hogyan keretezzük át lényegében önmagunkban ezeket az információkat, hogy a kihívás az ne olyan lesújtó és számunkra blokkoló helyzetet teremtsen, hanem sokkal inkább egy ilyen energetizáló és egy mobilizáló helyzet legyen belőle számunkra. És utána ezt az energiát fel tudjuk használni. Lényegében ehhez az szükséges, hogy mentálisan átkeretezzük, hogy ami kihívás, hogy ami számunkra túl nagy falatnak tűnik, hogy abból érzésileg én mit tudok profitálni, mit tudok kihozni. Ehhez valók az olyan rövid technikák, amelyek, mint a villámátkeretezés, ami az én egyik módszerem, ami egy nagyon gyors belső beszélgetés az éppen bennünk szorongó résszel, egy olyan személyiség résszel, de nagyon hasonló ugye az 5 másodperces szabály, ami a Mel Robbinsnak a szabálya és technikája, aki egy amerikai coach, aki ügyvédből nőtte ki magát coachá lényegében. Fenn van a neten, el lehet olvasni, meg lehet hallgatni, magyarul ki van adva a kis könyve, úgyhogy egy nagyon jó módszertan. Ezzel át tudjuk keretezni azokat a félelmeinket, amik ott tartanak, és ugye abban a veszélyben a nyomasztást, a mentális nyomasztást hozzák számunkra. A másik oldala azok az indirekt módszerek, és az indirekt módszerek kapcsán pedig egy olyan előtörténetet kell megcsinálnunk és megkreálnunk, hogy ne legyen olyan nyomasztó. Tehát, hogyha egy nyugodtabb alapvető állapotban fogunk hozzá kezdeni ennek az egész helyzetnek a megoldásához, akkor utána ott könnyebben tudunk működni. Vagyis, hogyha rendszeresen mondjuk relaxálunk, légzőgyakorlatokat végzünk, hogyha elég jó és mély az alvásunk, akkor egy sokkal felkészültebb, alapvető fiziológiával tudunk neki menni ezeknek a helyzeteknek. Ezt szolgálják például azok is, amik utólagos indirekt módszerek, hogyha van valami, ami nyomaszt bennünket,
és mondjuk szégyeljük magunkat, vagy nem tudunk mit kezdeni vele, vagy már ért bennünket egy atrocitás, akkor például azt megtehetjük, hogy kizoomolunk belőle, és időben elgondolkodunk, hogy wow, hogy 100-200 év múlva mondjuk ehhez az eseményhez mit szóltak volna, vagy én mondjuk mit szólok 80 évesen. A másik lehetőség, hogy térben kizoomolunk belőle, és az, hogy most én velem itt és most milyen tragédia történik, ami csak egy megpróbáltatás, hogy azt hogyan tudom kezelni, és hogy mondjuk Európában hányan vannak, akik most éppen a busz után rohannak, mert téthelyzet van. Szóval, hogyha ezeket át tudjuk szintén egyfajta ilyen zoomolással meg tudjuk segíteni, át tudjuk keretezni, akkor szintén egy sokkal könnyebb állapotba kerülünk, ami egyfajta megoldás is lehet ezekre a gondokra. Jó pár ilyen van még, technikák és módszertanok és megértés, de nagyjából ezek az alapjai a téthelyzetek kezelésének.